István, sokat beszéltem így a KKV-ról, a KKV helyzetéről, de szeretném megtudni azt is, hogy ti, mint Bosch, mit kínáltok ezen a rendezvényen. Nekünk nagyon fontos ez a rendezvény, mert eleve a Bosch koncepciójának, stratégiájának része az ökoszisztémában való gondolkodás, az együttműködés a gazdaság szereplőivel. Úgyhogy mi több helyen is meg fogjuk nyitni a kapukat, több gyártóvállalatunknál és a fejlesztési központban is, Bosch Rexnodnál is. És miután ezek különböző szakterületek, vagy különböző típusú gyártási területek, ezért nyilvánvalóan különböző érdekességeket fogunk tudni megmutatni. Lesznek itt a gyártóműben is lehetőség közelről megismerkedni, vagy szakmai előadásokat fogunk tudni megmutatni, vagy akár itt a Bosch Rexnodon belül a Cube, a mi ipari digitalizációs innovációs központunkat is meg fogjuk tudni nyitni, mert számtalan érdekesség lesz, és ahogy mondtam, ez egy ritka alkalom, miután a Bosch egy nagy nemzetközi technológiai koncern, viszonylag ritkán van lehetőség arra, hogy ilyen módon a látogatókat engedjünk be a falaink közé, úgyhogy nagyon büszkén fogjuk tudni megmutatni, hogy mi milyen előnyöket tudunk kovácsolni az ipari digitalizációból. Szeretettel látjuk az érdeklődőket a SmartPen Fesztiválon szeptember 15 és 26-a között. És az Atlasoftnál Győr új baráton.